Amikor 2016-ban Donald Trump először nyert, akkor történt valami, amiről keveset beszéltünk, mi így ketten is keveset beszéltünk, meg általában a magyar közvélemény, sőt az európai közvélemény is. Ez pedig az, hogy akkor a demokraták átmenekültek Brüsszelbe. Most ugyanezt történik. Tehát Soros György elvesztette a csatát Amerikában. Mondhatnám, Amerikát felszabadította a Donald Trump. És a csapatai most visszahúzódtak Brüsszelbe. Tehát nekünk, európaiaknak most egy nagyon nehéz időszakkal kell szembenéznünk, bevackolják magukat Brüsszelbe. És nekünk egyetlen célunk lehet, ha valóban úgy akarunk élni, ahogyan az a magyarok akarata és szándéka szerint való, hogy ki kell őket szorítani Brüsszelből.